Az Onik. A Ninjago világának egyik legerősebb és legrejtélyesebb lényei közé tartoznak, akiket a sorozatban nagyon hosszú időn keresztül építettek fel, addig a pontig, hogy a 10. évadban végül megjelenjenek, és lerohanják egész Ninjagót. Az, hogy ez az évad mennyire sikerült jól, az már más kérdés, viszont minden kétséget kizáróan képesek voltak egész Ninjago Cityt lerohanni és elárasztani egy sűrű fekete füsttel. De kezdjük is az elején. Az Onik a 16 világ első lényei közé tartoznak, akik már az első világban is jelen voltak. Rendkívül hosszú idő óta, viszont a pontos eredetük egyelőre nem ismert. Rendkívül veszélyesek voltak, ugyanis képesek voltak alakot váltani. Elemük a féktelen pusztítás volt, és egyetlen céljuk a hódítás, és hogy magukon kívül minden élőlényt megsemmisítsenek. Ebből kifolyólag a spektrum másik végén lévő sárkányok, akiknek a feladatuk a teremtés volt, örökös háborúban álltak velük, aminek köszönhetően meg annyi sárkány és oni is odaveszett a nagy háborúban. Példának okáért Viharfog, a sötét káosz sárkánya rengeteg oni lelket nyelt el a háború folyamán. Ez az örökös harc egészen addig a pontig tartott, amíg meg nem született egy gyermek, aki mindkét világ szülötte volt. Az első Spinjitzu mester, aki félig oni, félig sárkány volt. A gyermek megpróbálta kibékíteni a két fajt, de a szakadék áthidalhatatlannak bizonyult. Ezért a gyermek bánatában otthagyta az első világot, hogy valahol máshol lelhessen békére. Viszont ezt sem a sárkányok, sem pedig az onik nem voltak képesek elfogadni, ugyanis a gyermeket mindenki magának akarta. A gyermek távozása után viszont az onik is tovább álltak, és több csapatra oszlottak. A nagy részük eltűnt a 16 világban, vagy azon túl, és senki sem tudta, hogy hol voltak, vagy vannak jelenleg is. Egy kisebb sereg pedig az első Spinjitzu mester után eredt, hogy átállítsák őt saját oldalukra, vagy végezzenek vele, ugyanis az ő ereje túl nagy veszélyt jelentett fajukra nézve. Azt nem tudni pontosan, hogy mikor érkeztek meg Ninjagóba, de biztos, hogy a világ még egy korai szakaszában. A mester valószínűleg nem örült nekik, hogy átlépték az éteri hasadékot és beléptek arra a földre, amit a mester azért hozott létre, hogy békére lelhessen. Valószínűleg egy eddig nem ismert csata vette kezdetét, melyben a Ninjagóban lévő oni sereg, a mester és a sárkányok ellen küzdött. Ebben a küzdelemben viszont az onik egyértelműen alul maradtak, ugyanis kénytelenek voltak elrejtőzni és befészkelni magukat a gonosz szem nevezetű kegyetlen erdőbe, és felhúzták bázisukat és templomukat, melyet egy sziklafal oldalába vájtak. A templom belseje tele van csapdákkal, jelölésekkel és falfestményekkel, melyeken több érdekes dolgot is láthatunk, melyekről a sorozatban nem esett szó. A festményeken onikat, vagy azok több alfaját is láthatjuk. Ezt majd nem sokára kifejtem bővebben. De előbb nézzük meg, mit is ábrázol a festmény. Ha jobbról balra haladunk, elsőként láthatjuk is a mester után érkező sárkányokat és onikat, akik hatalmas méretekkel rendelkeznek. Jobbrább láthatunk egy hatalmas lényt, amely a hegyek felé tornyosul, és a lábánál kultistáknak látszó emberek imádják őt, mint ahogy azt az őrzők tették Vojirával. Ha jobbrább megyünk, pedig láthatunk egy pagodaszerű építményt, amely előtt emberek cipelnek hatalmas köveket onik gyűrűjében. Talán ezt nem kell magyaráznom, több mint valószínű, hogy a Ninjagóba érkezett oni légió rabszolgatartó életmódot folytatott, és kihasználták azt, hogy az emberek sokkal sebezhetőbbek és gyengébbek voltak náluk. A kép közepén pedig egy rejtélyes állarcot láthatunk, miért a sorozatban nem láthattunk megjelenni. Ha tovább megyünk, találhatunk egy másik eddig még nem látott maszkot, sárkányok fölé tornyosulva. De ezekről majd bővebben a maszkoknál. Ahogy azt a festmények és képek is mutatják, valószínűleg az onik leigáztak rengeteg helyet a szigeten. Azonban valami megváltozott. Az egyik oni, Mistake, saját létezését meghazudtoló módon beleszeretett a teremtett világba, és elfogadta azt új otthonának, és a mester és a sárkányok mellé állt. Azonban az, hogy hogyan sikerült legyőzni, vagy elkergetni az onikat, az máig tisztázatlan. Viszont valószínűleg nem jó kedvükben tűntek el, ugyanis elég sietve távoztak, ugyanis hátrahagytak 3 oni maszkot, melyek 3 oni hadúr erejét birtokolták. A bosszú állarcát, mely felruházta viselőjét 4 karral, a fondorlat állarcát,
melynek viselője képes volt tárgyakat lebegtetni, ez a kettő Ninjagóban volt az emberek birtokában, aminek magyarázata az lehetett, hogy a maszkokat elvehették a vereséget szenvedett Oniktól. Viszont az utolsó maszkot, a gyűlölet állarcát maguk az Onik zárták be a templomba, és védelemmel látták el, hogy az csak egy Oni legyen képes elvenni. Ennek oka az lehetett, hogy még visszaszándékoztak jönni Ninjagóba, befejezni, amit elkezdtek. A festményeken lévő 2 maszkot pedig valószínűleg elvitték magukkal. A templomnak több funkciója nem ismert, csak annyit tudunk, hogy mikor Harumi a gyűlölet állarcának helyére beszúrta a sötét úrtól kapott kristályt, az egész helység átalakult, és elkristályosodott, és a sötét úr, mint egy növény, kinőtt a pódiumból. A sötét úrról majd tervezek egyébként egy külön videót, de egyelőre legyen elég annyi, hogy szerintem nagyon közeli kapcsolata van az Onikkal és a sárkányokkal is. Ami a kristályt illeti, szerintem ez pedig valamiféle eszköz volt arra, hogy a sötét úr ki tudja aknázni az Oni templom erejét. Véleményem szerint azért vette fel azt az alakot, amit a 16. évadban is láthattunk, mert a kristálynak köszönhetően a templom ereje képes volt koncentrálódni a szilánkban, és képes volt őt felruházni egy Onikéhoz hasonló testtel. És ezért tudta röptetni a templomot és irányítani a kristályfarkasokat, mert a kristály csak egy eszköz volt, amelynek segítségével képes volt az erejét kiterjeszteni. Olyannyira, hogy még az aranyfegyvereket is meg tudta vele fertőzni. Na de térjünk vissza az Onikhoz, mert vannak itt még érdekességek. Ugyanis, ahogy azt korábban is említettem, az Onikról több különböző ábrázolást is láthatunk a sorozatban. A 9. évad végén Garmadon beszél egy fenyegetésről, amely nem sokára lesújt majd Ninjagóra, és a jóslat be is teljesül a 10. évadban. Hit elmondása szerint, amikor az Onik megérkeztek, természetellenes sötétség jelent meg az első világban, és a démonok a ködből léptek elő. Viszont mikor Ninjagóba jöttek, már nem voltak képesek csak úgy a semmiből megjelenni, hanem meg kellett fertőzniük a világkristályt. De ezt hogyan csinálták? Nos, erre is van egy elméletem. Korábban említettem, hogy az Onik érthetetlen okból hagyták hátra a gyűlölet állarcát a templomban, úgyhogy azt senki nem mozdíthassa el a helyéről. De miért? Ahogy azt tudjuk, azt a csarnokot hatalmas erő járja át. Ezért is ültette el ide Harumi a kristályt, nem véletlen, hogy a maszk is itt volt. Ugyanis emlékezzünk csak arra, hogy miért is gyűjtötték össze Garmadon fiai az állarcokat. Azért, hogy kaput nyithassanak a segítségükkel az elátkozott birodalomba. Tehát arra használták, hogy áthozzák Garmadont az éteri hasadékon. Véleményem szerint az Onik is ezért hagyták ott a maszkot a csarnokban. Ha majd visszaszándékoznak jönni Ninjagóba, a csarnok és a maszk energiájának segítségével meg tudják majd nyitni a Ninjagóba vezető kaput. Akár arról a helyről is, ahol jelenleg tartózkodnak. De mint tudjuk, a maszkot elvették. És össze is törték. A 3 Ninjagóban maradt maszkból egyetlen egy darab maradt meg, a bosszú állarca, amelyet valószínűleg pont a Borg torony alatt tároltak. A maszk kapcsolatba léphetett a világkristállyal, és megnyitotta a kaput, amin átléphettek az ítélethozók. Nem úgy, és nem oda, ahogy azt eredetileg akarták, de a tervük működött. Valószínűleg a maszkok egyfajta iránytűként is funkcionálnak, és össze tudnak kapcsolódni, akár az éteri hasadékon keresztül is. Kicsit úgy működnek szerintem, mint egy horgony a világokban. Valószínűleg az első világban is volt egy maszk, csak mi azt nem láthattuk. Ahogy azt Wu is mondta, az ítélethozó egy Oni, de valószínűleg több is van, és akiket a 10. évadban láthattunk, azok csak egy csoport voltak. Én összesen 5 fő csoportra tudtam őket szétosztani. Az első, a már korábban is említett ítélethozók. Ők átlagos emberi méretekkel rendelkeznek, a szemük lila, a testük van, hogy robosztus, de van, hogy mozgékony. Vannak közöttük rövid és hosszú lábúak, és van, akiknek enyhén deformálódott, hátrahajló lábuk van. És 2 fejszerkezettel rendelkeznek. Van, akiknek az arca megnyúlt, pont úgy, ahogy a maszkok, és van, akiknek a feje sima gömb alakú. Viszont az közös bennük, hogy mindegyikük visel szarvakat, aminek mérete valószínűleg függ attól, hogy a hierarchiai ranglétrán hol helyezkednek el. A vezetőjük Omega, ő rendelkezik a legnagyobb szarvakkal. Ahová mennek, kíséri őket a füst, amelyet bottyukkal irányítanak.
Nem hatnak rájuk az elemi erők, és a szentélyek kardjában látható jövőkép sem érvényes rájuk. A következő csoportot sisakosoknak neveztem el, mivel az egyetlen ismertető jegyük az, hogy szamuráj sisakot viselnek. Őket egyedül a hit által elmesélt történetben láthatjuk. A következő démont én elneveztem Ősoninak, azért mert ő volt az első, akit a képernyőn láthattunk. Hosszú végtagokkal rendelkezik és ruhát visel, ami a többi társára nem volt jellemző. Az ő arca is elnyújtott, és fejének tetején szarvak találhatóak. A következő csoportot elneveztem hosszú szájúaknak, mert az állkapcsuk bizarr módon előre van tolva, mint egy krokodilnak. És a többi alfajtól abban is különböznek, hogy a szarvuk is előre felé hajlik. És a képeken az is látszik, hogy jóval nagyobbak és izmosabbak, mint egy ember. Az utolsó lényt, aki a festményeken csak egy futó pillanatra jelenik meg, elneveztem eredendő Oninak. Ha van ellentéte az eredendő sárkányoknak, akkor szerintem ő lesz az. Akkora, mint egy hegy, és a szarvai felfelé csavarodnak. Ha az eredendő sárkányok képesek elemi erők forrásai lenni, akkor lehet, sőt szinte biztos, hogy léteznek oni erők is, amelyeknek ő a forrása. Emlékezzünk csak a maszkokra, amik felruházzák viselőjüket egy képességgel. A speciális erők ezekbe vannak bezárva. A többit pedig a faj tagjai birtokolják. Ugyanis ne feledjük, hogy Garmadon az onik erejével képes volt létrehozni, vagy feltámasztani egy titánt, amelyet az erejével irányított. És az is bizonyítja, hogy az erő más volt, hogy mikor Skyler ellopta Garmadon erejét, és megpróbálta azt használni, az egész a visszájára sült el. Ugyanis az erő megmérgezte őt, mert nem volt benne onivér. És ne feledjük a 16. évadot sem, ahol Lloyd ki tudott törni a bosszúkő ketrecből, amely anyagnak az ismertető jegye, hogy elszívja az elemi erőket, és a ketrec falai azért nem állították meg, mert Lloyd a kitöréskor oni erőt használt, amire a bosszúkő nem hatott. Még így a videó vége felé szeretnék megemlíteni pár érdekességet. Aki játszott a Lego Fortnite játékmódjával, az Odyssey-vel, az bizonyára értesült róla, hogy érkezett a játékba egy Ninjagós kollab, amelyhez kaphattunk is egy Lego Pass-t, amiből megszerezhettünk néhány töltőképernyőt, amelyeken rengeteg oniszerű teremtményt láthatunk. Még a meglévőkön kívül is. Az egyik ilyen karakter valószínűleg egy omega szintű ítélethozó, a többi lény viszont már furcsább. Láthatunk egy másik humanoid jellegű lényt is, aki Garmadonhoz hasonlóan 4 karral rendelkezik, ugyanolyan deformált feje és szarvai vannak, mint egyes ítélethozóknak. Azonban a feje közepén egy darab nagy szem helyezkedik el, és a karján és a mellkasán is szemek vagy szemszimbólumok helyezkednek el. Továbbá láthatunk még egy kisebb lényt is, mely, ha jól látom, 6 lábon jár, amiből az első 2 olyan, mintha olló vagy valamiféle fegyver lenne, hasonlóan egy imádkozó sáskához. Láthatunk egy másik lényt, ami leginkább az oni titánra emlékeztet. Az utolsó lény pedig kicsit úgy néz ki, mintha egy oni és egy sárkány kombinációja lenne egyszerre, ami rendkívül érdekes. Ezekről a furcsa oniszerű kreatúrákról valószínűleg majd többet is meg fogunk tudni, feltételezhetően áprilisban, amikor lejár a Lego Pass, és jön a második Ninjagós frissítés az Odyssey játékmódba. Egyébként az itt megjelent lények nem feltétlenül képzik a kánon részét, csak érdekesnek tartottam őket megemlíteni. Na ez már egy hosszabb videó lett, eredetileg egy magyarázó videót szerettem volna csinálni az onikról, mint fajról. De ahogy jobban belástam magam a témába, rájöttem, hogy ez a téma sokkal jobban működne egy teóriaként. Viszont ahogy azt ti is tudhatjátok, nyakunkon a Sárkányok Birodalmának a 4. évada, amelyben valószínűleg majd többet is meg fogunk tudni az onikról, vagy akár még láthatunk is belőlük néhányat személyesen. Minden esetre én ennyit szerettem volna mondani, ha valami észrevételetek van, akkor azt nyugodtan írjátok le a komment szekcióba. És ne felejtjétek, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!